A NOS A7 okos Wi-Fi-s konnektor egy 16 ampere maximális terhelhetőségű okos eszköz, amely lehetővé teszi az elektromos eszközök távolról való vezérlését és energiafogyasztásuk mérését. Az ajzat a NOS vagy Tuya Smart Life alkalmazással használható, és kompatibilis az Amazon Alexa és Google Assistant rendszerekkel, így hangvezérléssel is működtethető. Az eszköz rendelkezik időzítési funkciókkal, amelyek lehetővé teszik az automatikus ki- és bekapcsolást a beállított programok alapján. Az ajzat 16 amperig terhelhető, túlterhelés védelemmel is rendelkezik. Az alkalmazásban részletes energiafogyasztási statisztikák is elérhetők, beleértve a napi és havi fogyasztási naplókat. Nincs szükség külön központi egységre, csak a Wi-Fi hálózatra és az alkalmazásra az eszköz működtetéséhez.